Köszöntelek újra, kedves barátaim, a csatornámon. Folytatjuk Erdély történetét. A mai rész az Erdély a forradalom és a szabadságharc idején. Ennek is az 5. része. Tehát 1849. április hónap folyamán a Magyar Országgyűlés kimondta a Habsburgok trónfosztását, és Magyarország függetlenségét. A harctereken a forradalmi seregek sikeresen vették fel a küzdelmet a császári erőkkel. Akárcsak Bem tábornok is a bánságban, amelyet Temesvár kivételével megtisztított a császáriaktól. Innen Bem visszatért Erdélybe, hogy a körülzárt Gyulafehérvárt megostomolja, és a havasokban levő román felkelőket is lefegyverezze. Ferenc József előbb levélben kért segítséget az orosz cártól, majd személyesen is találkoztak. A régebbi szövetségük, amelynek a neve a Szent Szövetség volt, tehát a Szent Szövetség alapján a cár megadta a támogatást az osztrák császárnak. Drágos János belényesi képviselő a Magyar Országgyűlésben Kossuthot meggyőzte, hogy lehetséges a béketárgyalás a mócvidéki románok vezetőivel, és ő maga a tárgyaláson hajlandó volt közvetíteni. Kossuth ajánlata a románok felé a jogegyenlőség mellett a teljes közkegyelem volt azoknak, akik leteszik a fegyvert és visszaszolgáltatják az általuk elrabolt javakat. Ez alól kivétel Saguna püspök, aki személyesen járt közbe az orosz csapatok behívásáért. Április második felében és május legelején Drágos többször megtette az utat Debrecen és a havasok között, a tárgyalások céljából, amelyek előre haladott állapotban voltak. A román vezetők bizalmatlanok voltak, de volt köztük olyan, aki hajlott a megegyezésre, mint például a havasok királyának becézett Ávram Jánkó. A tárgyalások megszakadtak, mert egy magyar csapategység a tárgyalások idején megjelent Abrudbányán, ahol a tárgyalások folytak. A románok vezetői elmenekültek, és jelentős erősítéssel tértek vissza. A hegyek közötti terepen visszafordulásra kényszerítették a 60 őrnagy vezette magyar csapatot, és Abrudbányát felgyújtották, és annak magyar lakosságát, legalábbis azokat, akik nem menekültek el 60-val, mindegy szálig lemészárolták. Drágos is a kezük közé került, és a román népfelkelők vele is végeztek. Közben a népfelkelők egy másik bányavároskát, Verespatakot is feldúltak. A magyarságot lemészárolták, azok kivételével, akik hajlandók voltak áttérni az ortodox vallásra. Pont ugyanúgy, mint az előbbi Hórea lázadás idején. Tehát aki ortodox lett, az megmenekült a haláltól. Ez a román-magyar megbékélési kísérlet jó kezdet után kudarcba fúlt, és nemhogy javította volna, hanem tovább mérgezte a román-magyar viszonyt. Bem tábornok Gyulafehérvár már régebb körülzárt várát megpróbálta megostromolni, de a hosszas ostromra nem volt sem elég ideje, sem ereje az orosz beavatkozás miatt.
A körülzárt Móc-vidéket is megpróbálták megostromolni, de mivel a csapatok között nem működött az összeköttetés, nem értek el átütő sikert. Vasvári Pál akciója is sikertelen volt, s csapatával a számukra ismeretlen terepen csapdába került. Ő maga is ott esett el, a hegyekben. Katonáinak közel fele is ott pusztult el. Közben Havasalföldről elmenekült román forradalmárok, Bölcsescu és Boliák közvetíteni próbáltak Kossuth és Ávram Jánkó között. Ennek alapján született meg 1849. július 14-én a román-magyar úgynevezett megbékélési tervezet. Ávram Jánkó megígérte a semlegességet. 2 héttel később a Magyar Országgyűlés elfogadta a nemzetiségi törvényt, amelyet már nem sikerült alkalmazni a forradalom leverése miatt. Az orosz csapatok Lüders tábornok vezetésével június 19-én nyomultak be Erdélybe. A Tömösi Szorost hősiesen védte a főleg székely sereg, de a sokszoros túlerő győzedelmeskedett. Bem előbb Besztercénél harcol a Moldva felől támadó orosz-osztrák csapatokkal, majd a székelyek megsegítésére siet. Az orosz fősereg Brassóba, majd Székelyföldre nyomult be. A háromszékiek elkeseredett ellenállást fejtettek ki, és számos csatát vívtak. Kökösnél elesett Gábor Áron. Ágyúval lőtték le lováról. Az elfoglalt Székelyföldet Bemnek még sikerült július közepén felszabadítani, és innen még Moldvába is átcsapott, hogy annak lakosságát fellázítsa, rábírja az oroszok elleni harcra. Mivel nem járt eredménnyel, visszatért Erdélybe, ahol az oroszok végleg elfoglalták Székelyföldet, s megkezdték a megtorlást a forradalomban részt vett székelyekkel szemben. Bem tábornok Segesvárnál próbált megütközni az orosz főerőkkel, de a sokszoros túlerő miatt nehéz csata után vereséget szenvedett. Július 31-én. Ebben a csatában menekülés közben tűnt el Petőfi Sándor, aki az előző hónapokban Bem segédtisztjeként szolgált. Valószínű, hogy a vereség után gyalog menekülő költőt a kozákok lekaszabolták, és ott nyugszik valahol egy tömegsírban, a Segesvár melletti Fehéregyházán. Bem még Marosvásárhelyre összegyűjti serege maradékát, innen ismét Szeben felé vonul, amelyet ismét elfoglal. De az őt üldöző orosz seregektől Szeben mellett vereséget szenvedett, és innen még további csatározások után a Bánságba vonult, ahol Temesvárnál megvívta utolsó ütközetét. Itt a magyar forradalom főserege vereséget szenvedett az oroszoktól, és ezután Bem előbb Havasalföldre menekül, hogy ne kerüljön a császáriak kezére, majd tovább menekült Törökföldre. Az erdélyi csapatok megtudva a világosi fegyverletétel hírét, ami augusztus 13-án volt, sorban letették a fegyvert. Déván egy nagyobb csapattest, majd utoljára augusztus 25-én Zsibon, az erdélyi sereg maradéka Kazinczy Lajos vezetésével. Székelyföldön augusztus 1-én volt az utolsó jelentős csata. A Csíkszéket Háromszéktől elválasztó Nyergestetőn, ahol óriási túlerőnek álltak ellen hősiesen a székelyek.
A magyar forradalom vérbefolytásában döntő szerepet játszó orosz csapatok foglyaikat átadták az osztrákoknak, majd rájuk bízták, úgymond a rendteremtést, amelyet véresen, kegyetlenül végrehajtottak, kollektíven megbüntetve a rebelis magyarokat és az engedetlen székelyeket. Összefoglalva a mai részt, elmondhatjuk, hogy a magyar forradalom vezetése megpróbálta a megegyezést, a megbékélést az erdélyi románokkal. Több alkalommal is. De vagy a kölcsönös gyanakvás, vagy a szerencsétlen véletlen miatt nem sikerült az összefogás, hogy egyesítsék erejüket az ellenforradalommal szemben. Ezzel szemben az uralkodók, az osztrák császár és az orosz cár összefogtak a magyar forradalom leverésére, s hiába volt Bem és a többi tábornok elszántsága, a honvédek és a huszárok hősiessége, a forradalom elbukott, s következett a kegyetlen megtorlás. Tehát ez volt az 5. rész az Erdélyben is lefolyó 1848-1849-es forradalomról. Köszönöm a figyelmeteket, hamarosan újabb résszel jelentkezem, amiben megpróbálok történelmi dokumentumokat is ismertetni röviden veletek az 1848-as és az 1849-es forradalom idejéből. Köszönöm figyelmeteket, a viszontlátásra, viszonthallásra. Sziasztok!